vagyunk Gőz Balázsnál, aki beengedett minket a kis otthonába, és nem tudtam nem észrevenni, hogy rengeteg plakát, pozitív dolgok vannak kitéve a falra, rengeteg szín, illetve hát itt van ez a gyönyörű kis sátor. Ez vagy te? Igen, ez lennék én teljes mértékben. Igen, ahogy mondtad, pozitív dolgok, szeretem a pozitív életérzéseket, szeretem, amikor felébredek reggel, akkor valami pozitívat elolvasni. Sok ilyen plakát van, ami így azt juttatja eszembe, hogy az életben minden apróságot meg kell becsülni, és tényleg nem feltétlenül csak a kézzelfogható dolgok, meg tárgyak a fontosak, hanem az apró örömöknek is örülni kell az életünkben, és igen, ez teljes mértékben én lennék. Tehát minden nap, amikor felkelek, szeretek ránézni ezekre a plakátokra, elolvasgatni, eszembe juttatni, hogy igenis sok apró dolog van, ami sokszor nem úgy tűnik, de mégis nagyon sokat jelentett egy ember életébe, és én úgy gondolom, hogy hálás vagyok ezért az életemben. Igen. Láttunk bent, szétnéztünk, láttunk bent egy cuki kis állatkát, valami kabala, vagy mi a neve? Fidónak hívják, igen. Fidónak van valami története? Fidónak egy nagyon nagy története van. Nem tudom pontosan, hogy hány éves voltam, amikor megkaptam, de még nagyon kicsi gyerek voltam, és ahogy láttátok ti is, egy szupermenes felső készült neki. Ez azért volt, mert kiskoromban egyszer nagyon ideges voltam, nagyon sírtam, rakkiztam, minden bajom volt, és egyszer Fidóka kirepült a másodikra az ablakon, és utána nagyon megbántam, és nagyon sírva fakadtam, és azt hiszem, hogy nagyapám ment leérte, és talán emlékszem, hogy egész nap ölelgettem, puszilgattam, hogy szegény Fidó, és ugye ebből kapta ezt a szupermenes felsőt, hogy túlélte, és hogy Fidó a nagy túlélő. Igen, ahogy bementünk a szobába, nem lehetett nem észrevenni ezt a fantasztikus, irigylésre méltó cipőgyűjteményt, illetve a sapkákat is. Ennyire szereted a divatot? Igen, úgy gondolom, hogy kijelenthetjük, hogy ruhafüggő vagyok, nem is titkam, hogy anyukám elmondta nekem, hogy kislánynak készültem, ez lehet, hogy ebből meg is látszik, de igen, tehát sokszor úgy gondolom, hogy annyit, ha csak nem többet vásárolok, mint egy nő ruhákat, de én ezt teljesen felvállalom, mert úgy gondolom, hogy ezáltal vagyok az, aki vagyok, tehát nagyon szeretek vásárolni, szeretek öltözni, adok ma a kinézetemre, még ha nem is feltétlenül azt vallom, hogy a külső a legfontosabb, de én magamnak szeretek tetszeni, és ha magamnak tetszek én, akkor elégedett vagyok. Igen, ha már a ruháknál tartunk, akkor emlékszem, hogy volt egy kép fent az egyik internetes oldalon, a Parlamentben készült, ahol szerintem teljesen rendben volt, egy nem egyszerű szerelésben jelentél meg. Minek voltatok ott az apropója? Nyilván tudjuk egyébként, hogy a válogatott kapcsán, de van esetleg valami ezzel kapcsolatosan, amikor ott volt, hogy érkeztél oda? Igen, aznap reggel egy ilyen elismerő oklevérrel meghívásra érkeztünk a parlamentbe, és ez egy nagyon meleg nyári napon készült ez a fotó. Tudni kell rólam, hogy nyáron Budapesten élek, és szeretek biciklivel közlekedni mindenhova. Aznap is biciklivel érkeztem a parlament elé, a csapattársaim nevettek is rajtam, ugye megérkeztem a kis hátizsákommal, mert utána edzésre mentem, és ugye be kellett menni a parlamentbe, ez azért volt vicces, mert ugye külön beléptető rendszer kellett, meg ugye ilyen kártyával engedtek be. Én a hátizsákomat megpróbáltam volna otthagyni, de nem engedték, illetve átvizsgálták, mert ugye tehát elég komoly átvizsgálások vannak ott a beengedés előtt. Hál' Istennek semmit nem találtak benne bombát, meg ilyesmi dolgokat, mert nem azért érkeztem, de igen, utána végighallgattuk ezt volt egy ilyen beszélgetés, a miniszterelnök úr nem volt ott sajnos, de kiengedtek minket az erkére, ott a Dunaparton, ami úgy gondolom, hogy kevés embernek adatik meg, tehát ezért nagyon hálás voltam. Ott egyébként egy munkatársuk el is mondta, hogy nem is tudom, hogy talán néhány éve dolgozik ott, és hogy még ő egyszer se járt kint ott azon az erkélyen, meg ilyen szerencsések lehetünk, hogy kimehettünk. És igen, hát a szettemnél emlékszem erre, én is a blogon talán volt egy ilyen cikk, igen. Hát igazából, ahogy már mondtam, hogy ez vagyok én, tehát nem éreztem magam különösebb stresszbe azért, mert én a parlamentbe érkezem. Úgy gondolom, hogy elegáns voltam, attól függetlenül, hogy stílusos is, és tényleg csak
csak megérkeztem, mint Gőz Balázs, úgy érkeztem meg, ha ezt ki lehet így jelenteni. Hogy ne lehetne. De tényleg akkor érintsük a jégkorongot. Tehát ennek az elismerő oklevének az apropója nyilván az volt, hogy amit Krakóban elértetek, amely szerintem egy hatalmas dolog. Elmondanád nekünk azt, hogy belülről milyen érzés volt? Sokan voltunk kint, nekem is megadatott, hogy kint lehessek Krakóban, és átéljem ezt, de milyen volt ez belülről neked? Mit éreztél? Tehát számomra nem is a győztes meccsek utáni hangulat volt a legemlékezetesebb, hanem amikor kikaptunk Kazaksztántól, akkor emlékszem, hogy ugye 5-0 lett a végeredmény, ha jól emlékszem, és tényleg a szurkolókon nem az látszott, hogy fogták volna a fejüket, és jaj, veszékeltek volna, hogy úristen, mi lesz most, hanem mint amilyen a hangulat a csapatban is volt, meg amilyennek lennie is kellett, hogy mintha egyből tovább, tehát már túl is léptek ezen a veszteségen, és mintha már aznap este arra buzdítottak volna minket, hogy a következő mérkőzésen tényleg a maximumot hozzuk ki magunkból, és ez úgy gondolom, hogy ez egy játékosnak akkora lelki segítséget ad még egy ilyen mérkőzés után is, hogy az, tehát én szavakat nem találtam azután a meccs után. Aha. És egyébként miután ugye megvolt a világbajnokság, azért most egy kicsit térjünk ide Miskolcra is. Gondolom nyilván kaptál rengeteg ajánlatot. És mi volt az, ami a Miskolc mellett döntött, ha azt elmondod nekünk? Miskolc mellett egyébként több indok is volt, hogy miért választottam a Miskolcot, de leginkább tényleg a csapat, a brigád. Tehát én úgy gondolom, hogy ilyen csapatban még nem volt szerencsém játszani Miskolcon, tehát olyan szinten össze volt állva, olyan jó volt a hangulat egész szezonban, hogy tényleg a tavalyi szezonban egy másodpercet se cserélnék el az életemben bármire az életben, mert tényleg mindenkivel nagyon jó kapcsolatom volt, az edzőktől kezdve a vezetőkig, mindenki nagyon rendes volt velünk, és tényleg tehát az a csapategység, tehát igazából ez kívülről is látszott, mert mindent megnyertünk, ahol elindultunk, de nem is ez volt a fő dolog, hanem tényleg, hogy csapatként működtünk, elmentünk bárhova csapatként, tehát tényleg olyan csapategység volt, nem tudom ezt hangsúlyozni, ezt a szót, hogy csapategység, de tényleg, tehát annyira össze voltunk állva, mindenki kijött mindenkivel, ha vicc volt, de ha meló volt, akkor mindenki belállt és melózott. Nyilván én úgy gondolom, hogy ez az edzőnek is sokat köszönhetünk az edzőnek, hogy ez így sikerült, mert az edzőnek is nagy szerepe van abban, hogy a csapat összeálljon, de tényleg tehát jól sikerültek az igazolások, mindenki, tehát egyéniség volt, mindenki, tehát tényleg minden úgymond tökéletes volt a tavalyi szezonunkban, és leginkább ez vonzott ide, hogy én még egy ilyen szezont akarok. Egy, sikeres akarok lenni, kettő, ez számomra is ugye tehát a kontinentális kupa az egy újabb kihívás, úgy gondolom az egész csapat számára és az egyesület számára is, mert én itt voltam legutóbb, amikor a Miskolc indult a kontinentális kupán, és tehát sok sikerélményünk akkor nem volt, de most azért úgy gondolom, hogy teljesen máshol áll a miskolci jégkoron, mint például akkor állt, és tehát, hogy én nagyon szeretnék válogatott lenni, tehát úgy gondolom, hogy minden nap ez egy plusz motiváció számomra, hogy jobb legyek, és ezáltal a csapattársaim is jobbak legyenek. És tényleg én csak ennyit szeretnék a szezontól, hogy legalább olyan sikeresek, és hogy legalább annyira közel kerüljön egymáshoz mindenki, mint a tavalyi szezonban, mert az előre viheti nagyon a csapatot. Igen, átjöttünk itt a másik szobába, beszélgettünk a képekről már korábban, meg is nézzük őket közelről, illetve Fidókát is, mert ő is itt van velünk. Sziasztok! Látom, vannak ilyen hippibuszok, nem is egy, illetve a tetoválás a karodon, ugye az is az egyik, az egy hippibusz. Ennyire szereted ezeket a járműveket? Hát ezek a járművek nekem az életem, tehát nekem biztos, hogy lesz egy ilyen kis buszom, és be fogom vele járni egész Európát, minden tengerpartot. Ugye a sátram az már meg is van hozzá, tehát az már időben elkészült, illetve tényleg, tehát én ezt a hippi korszakot én nagyon szerettem, amikor még tényleg az emberek az igazi értékeket becsülték meg egymásban, és ez nekem nagyon, ez a mai napig szimpatikus, és ezt a mai napig úgymond, hát nem azt mondom, hogy így élek, de próbálok odafigyelni ezekre a dolgokra, és nem is azt mondom, hogy odafigyelni, mert ez úgy belülről jön, de tényleg visszatérve a kérdésre, tehát
oda-vissza vagyok ezekért a kocsikért, tehetném ilyen kocsiban lakni szezon közben is, mert tehát az életem ez a kis hippibusz. Igen, itt vannak Bob Marley képek is. Ezt a zenét szereted? Ezt a stílust? Igen, a stílust, szeretem a zenét is, de tényleg tehát az élet szemléletét, tehát, ahogy itt az előbb is mondtam, tehát hogy ez a semmi túl komplikáltság, nem izgulja túl az életed, tényleg az becsüli meg, amilyen van, nem mindig a nagyobb dolgokért fohászkodik, mert úgy gondolom, hogy a mai világban sok ember azért boldogtalan, mert mindig azt látja, hogy nekem ez kéne, nekem az kéne, neki miért van olyan, nekem miért nincs olyan, miközben tényleg nagyon sok ember szerintem, ha belegondol, hogy milyen van, akkor nagyon boldog lehetne. És azért egyébként van egy ilyen kis kavicsom, ezt anyukámtól kaptam, és azt mondta nekem, hogy ha valamiért nagyon hálás vagyok az életemben, akkor ezt meg kell fogni, és el kell mondani, hogy miért vagyok hálás, és akkor azt úgy a sors tudni fogja, hogy azért nagyon hálás vagyok, és én ezt néha meg szoktam tenni, mert tényleg nekem ez fontos, hogy az apró dolgokat is megbecsüljem az életben. Az éven új szponzor szállt be a csapathoz, és elég nagyfokú változások történtek. Ami a közönséget szerintem legjobban zavarja, az a sárga-fekete szín hiánya. Ti hogy értétek ezt meg? Vagy van erről valami gondolatot, vagy egyáltalán üzennél valamit a drukkereknek ezzel kapcsolatosan? Én megértem a szurkolóknak a csalódottságát, de attól függetlenül úgy gondolom, hogy Miskolcon egy nagyon sikeres szezont zártunk, illetve úgy Miskolc városi jégkorong csapata, tehát így most érte tényleg azt, amit nagyon régóta el szerettek volna érni, és végre tényleg sikerült ezt megvalósítani, és én ezt úgy tudnám esetleg elmondani, mintha egy könyvbe elérsz mondjuk egy fejezethez, és mondjuk nagyon szépen befejezed egy fejezetet, de ez nem azt jelenti, hogy véget ért a könyv, hanem elkezdesz egy másik fejezetet olvasni. Ezt pontosan így mondanám el, hogy véget ért a sárga-fekete korszak, azt akárhányszor szeretnéd, azt újra el tudod olvasni, át tudod gondolgatni, nagyon-nagyon szépen, tehát nagyon szép emlékek fognak eszedbe jutni, de most, hogy a város is, illetve a miskolci jégkorong is sikeresebb legyen, én úgy gondolom, hogy ezt a vezetőségnek meg kellett hozni ezt a lépést, és ez azt is jelentette, hogy egy új szín, ugye egy új meszt kapott a csapat, ami lehet, hogy még több sikert, még több szép élményt tud okozni a szurkolóknak, és én ezt csak így pozitívan tudom átlátni, hogy csak előre, tehát nem a múltból kell élni, tényleg ez nagyon szép volt, mindenki szép emlékként tud visszatekinteni rá a múltba, de tényleg csak is előre, mert csak ez viszi előre, úgy gondolom a sportot is, az életbe is, egy ember csak akkor tud előrébb kerülni, hogyha előre néz és céltudatosan előre tervez. Hát szebb gondolatokkal szerintem nem is fejezhettük volna be az interjút, de hát tőled csak is pozitív gondolatokat vártunk egy ilyen embert, úgyhogy nagyon szépen köszönjük, hogy beengedtél minket az otthonodba, és sok sikert kívánunk a szezonra. Hát nagyon szépen köszönöm, örültem, hogy itt voltatok.